Kicsi, mi a baj? Semmi, csak olyan meghatóan süt a nap, hogy a gyerekünkre is ugyanilyen szépen fog sütni. Na mi az? Semmi, olyan viccesen vezetsz. Amúgy úgy szeretlek, Ádám. Aj, úgy örülök, hogy együtt vagyunk. Én is szeretlek téged. Nagyon szeretek veled kocsikázni. Ádám, óvatosabban vezess már! Nem látod, hogy mennyi bogarat elütsz? Hát ő is valakinek a gyereke. Hát én nem tudom őket kikerülni. Fú, de jól nézel ki, Ádám. Tudod, amikor a tricepszed megfeszül, ahogy Kicsim, váltasz? időpontunk van a nőgyógyászhoz. Fú, ha beférnék a hátsülésre, akkor most hagynám magam. Mondanám, hogy álljunk félre egy elhagyatott helyen. Ha ő kibújt belőlem, csinálhatunk még egyet. Kicsim, előbb ő bújjon ki. Kicsim, direkt vettem csokisat is, meg vaníliásat is. Melyik kell neked? Hát én nem tudok dönteni. Inkább szeretném mindkettőt. Akkor én nem eszek.